Na, mi történt? Hiszem van pihenő. Ugrasz ki, Hector, gyerünk, menjél rá! Gyerünk! Kapd el! Odaér a végébe, akkor rád egy cset, vagy bead egy izét. Hoppá, hoppá! Gond van! Na, mi történt, fiúk? Jó. Már kezdenek kilőni. Nektek már izén standby-ba kapcsolt. Hajzolt! Pihenő idő. Nehogy rálép. Direkt, nehogy... De béna vagy. És van bűnös kis körökben. Csúszik. Ügyes volt. Jó volt, legit elrontálva. Meggyengült az ellenfél.